Na kezdjük akkor az elején. Gyakorlatilag nem a Nyír VV ellen tettem a feljelentést, ezt már többször hangsúlyoztam, hanem Bocskai Péter és Dicső Péter a cég alkalmazottai ellen. Azt hiszem megtudni, hogy akkor összesen most hány millió forintról van szó? Közelít a 100 millió. Ma is azt állítja ön, hogy fiktív számlákat állítottak és fiktív számlákra fizették ki ezt a pénzt? Természetesen. Természetesen. Gyakorlatilag az elkövetők a vállalkozókkal úgymond összebeszélve olyan számlákat bocsájtottak ki, ami nem fették a valóságot. Itt a városi földutakról, amit már előzőleg nyilatkoztam, olyan munkavégzések, ami nem valósak, tehát nem történtek meg. Egészen másként esik a latba az, hogy valaki nem kellő gondossággal jár el, amikor aláír egy számlát, vagy mondjuk tudatosan úgy írja alá a számlát, hogy pontosan tudja, hogy nem végezték el a munkát. Nem úgy van, hogy a vállalkozó behoz egy számlát, és azt mondja, gyerekek, megcsináltam, azt meg kell győzni, hogy meg kell nézni, hogy kész van-e, igazolni kell, teljesítési igazolást elkészíteni. Tehát gyakorlatilag úgy akarták kihúzni a méregfogát, hogy áthelyezzik egy másik. Hát igen, hogy hátha hajlandó vagyok befogni a számot és hallgatok. Azoknak azt üzenem, hogy Orosz Zoltánnak a becsülete nem eladó. De nem értem egyébként azt sem, hogy például Bocskai Péternek miért kellett egy sztárügyvédet Budapestről ide lehívni, és miért kellett az ő képviseletében neki eljárnia. Van vaj a fején? Valószínűleg azért.